Migránsok, embercsempészek borot a határában, a polgármester összefogásra kéri a lakosságot. Kiszedték a vízből a hűtőszekrényt, a tévéket. A határúti szemetes csatorna szakasz miatt intézkedett a cigány nemzetiségi önkormányzat. Jöjjenek, regisztráljanak a védőoltásra. A roma lakosságot is erre kéri Szűcs Csaba alpolgármester. Később kezdődött a mérkőzés, a járványügyi szabályok vélt megsértése miatt rendőrt is hívtak. Köszöntöm Önöket, hétfő esti hírösszefoglalónkat látják, nézzük a legfrissebb történéseket. Érkeznek az oltóanyagok, várják a pácienseket. Ezekben a napokban is több kiskunhalasi idős ember kapta és kapja meg a koronavírus elleni védőoltásuk valamelyikét. Mint azt dr. Kovács Enikő Éva háziorvostól megtudtuk, az oltópontokon és az orvosi rendelőkben is folyamatosan zajlanak az oltások. A jelenlegi szabályok szerint mindig az adott körzet legidősebb, még be nem oltott páciensei kerülnek az értesítési lista élére. Dr. Kovács Enikő Évával terveink szerint holnap esti híradónkban láthatnak interjút nézőink. A doktornőt több aktuális járványügyi témában is kérdezzük majd. A mai napon közel 50-en regisztráltak a Tó utcai regisztrációs ponton, elérte a célját a Szűcs Csaba alpolgármester társadalmi célú felhívása. Szűcs Csaba arra kért mindenkit, hogy segítsen megfékezni a koronavírus terjedését, erre a megfelelő átoltottság esetén van esély. Az alpolgármester úgy gondolja, a roma lakosságnak is fontos tudni, hogy nem az oltástól, a vírustól kell félni. Éppen ezért felhívásában minden roma közösséget is regisztrálásra szólított fel. Tisztelt roma testvéreim! Higgyétek el, hogy egy lehetőségünk van, ha regisztráltok. Sok roma testvérünket veszítettük el, azért, mert nem vettük komolyan a vírus terjedését. Nem az oltástól kell félnetek, hanem a vírustól. Ez az egyetlen lehetőség annak, hogy véget érjen ez a rémálom, ami már több mint egy éve tart. Ezért arra kérlek benneteket, hogy regisztráljatok minél többen. Ezen felül arra kérem az országban működő összes nemzetiségi önkormányzatot, illetve roma civil szervezetet, hogy keressék fel a roma lakosságot a településeiken, győzzék meg arról, hogy regisztráljanak, és segítsenek is ebben, hiszen sok roma család ezt nem tudja megtenni. Az egészségügyben dolgozó orvosok, ápolók nap mint nap azért küzdenek, hogy minél több embertársunkat megmentsék. Mi úgy tudunk nekik ebben segíteni, ha regisztrálunk, felveszük az oltást, és azokat a közegészségügyi szabályokat betartjuk, amik hozzájárulnak ahhoz, hogy minél gyorsabban véget érjen ez a rémálom. Csak együtt tudunk fellépni, hogy Borota ne legyen az embercsempészek és a migránsok találkozási pontja és átjáróháza. Ezt írta a közösségi oldalára a település vezetője, miután embercsempészeket és migránsokat fogtak el Borota közelében. Mint kiderült, több lakatlan tanyánál is tábort vertek már a migránsok, teleszemetelték a környéket, sőt előfordult olyan is, hogy bent a központban jelentek meg csoportosan. Itt vagyunk Borotától, nem messze a bekötőút mellett egy romos tanyánál. Az eddigi információk szerint ezt a területet is egyfajta táborhelynek használták a migránsok. Találhatunk itt eldobott ruházatot, kidobott fogkefét, valamint, ami a legszembetűnőbb, eldobált sátrakat és hálózsákokat. Mindez azt jelzi, hogy itt az elmúlt napokban hosszabb időt töltöttek a migránsok. A település vezetője azt mondja, ez tarthatatlan, és mindent megtesznek, hogy ez a tevékenység itt megszűnjön. Az utóbbi időben egyre több lakossági jelzés érkezett, hogy látnak az erdőben sétálni hátazsákos idegen alakokat, illetve több gazdálkodó is jelezte, hogy a földterületén romos elhagyott tanyahelyeken találtak sátrakat, hálózsákokat, elhagyott ruházatot, piperholmikat, és ebből következtetünk arra, hogy itt ez egy kedveltebb és talán még nem annyira felfedezett embercsempész útvonal van kialakulóban. Mindenképpen az volt az első lépésem, hogy jeleztem a hatóságok felé. Egyrészt a János Hami rendőrös járőreivel szoros a kapcsolatunk,
illetve a kiskolonási rendőrkapitánysággal is folyamatosan megy az információ csere, hogy mikor, milyen időpontban láttak, vagy láttak erre sétálni migránsokat. A környéken élők is egyre gyakrabban szólnak az önkormányzatnak. Nemrégiben egy helyi lakos egy gyanús járműre lett figyelmes az Antal laposi tanyavilágban. Erről bejelentést tett a jánoshalmi rendőrőrsre is. Ennek köszönhetően Jánoshalmán a két embercsempészt és a 12 illegális migránst elfogták. A polgármester azt kéri, ha bármi gyanúsat látnak, azonnal szóljanak. Mindenképpen fontosnak tartom, hogy ezt a folyamatot még Csíráljában folytsuk el. Ne legyen sem átjáróház, sem játszótér tényleg a migránsoknak, meg az embercsempészeknek, és azt gondolom, hogy ezt közösen összefogással tudjuk megvalósítani. Nagy szerepe van, így van a vezetőségnek, a lakosságnak, a hatóságnak, úgyhogy ez tényleg egy közös összefogás kell, hogy legyen. Fegyház büntetést kaphat a halasi temetői sorozattolvaj. Többszörös visszaesőnek számít az a kiskunhalasi férfi, aki ellen a napokban vádat emeltek. A megyei főügyészség közleménye szerint a férfi tavaly augusztus és november között Kiskunhalason parkoló autók feltörésére szakosodott. A vádlott 6 esetben betörte vagy lenyomta a gépkocsik ablaküvegét, 3 alkalommal pedig lezáratlan autókból lopott. Egy lezárt járműnek pedig a csomagtartója volt nyitva, és ezen keresztül mászott be az utastérbe. A tolvaj a sérteteknek összesen mintegy 478 ezer forint kárt okozott. A legalacsonyabb kárösszeg 6 ezer, míg a legmagasabb 107 ezer forint volt. Az ügyész a sorozattolvajjal szemben végrehajtandó fegyház, valamint közügyektől eltiltás kiszabását indítványozta. A vádlott bűnösségéről a Kiskunhalasi Járásbíróság fog dönteni. Sűrűn szálltak a hópihék, látványos havazásban volt része ma délelőtt a halasiaknak. Az elmúlt pár napban már nem először fordult elő ilyen márciusi havazás. A lehullott hó ma is egyből elolvadt. Az előrejelzések alapján talán most már valóban búcsúzik a tél, és tavasziasra fordul az időjárás. Az Országos Meteorológiai Szolgálat tájékoztatása szerint fokozatosan melegszik a hőmérséklet is, és a hétvégén akár 19 fokot is mutathatnak a hőmérők. Intézkedett a cigány nemzetiségi önkormányzat, kiszedték a szemetet a Dongéri csatornából. Lakossági panaszokat követően számoltunk be arról, hogy hűtőszekrények, televíziók és egyéb hulladék csúfítja a csatornát a határút egyik szakaszán. Ma reggel már megkezdődött a csatorna szakasz tisztítása. Mint kiderült, nem csak itt van gond, a város más részén már úgynevezett bér-szemétlerakók is vannak. Ezeket a felvételeket múlt héten csütörtökön készítettük a határút melletti csatorna szakaszról. Itt évek óta időről időre így néz ki a csatorna. A közelben élőket nagyon bosszantja ez, hogy ilyen szemetes a környék. A televíziós tudósítást követően intézkedett a cigány nemzetiségi önkormányzat, hogy megszűnjön ez az áldatlan állapot. Médiában is volt, hogy a hűtőláda mögött tévék, ilyenek vannak benne. Szűcs Aba polgármester úr jelezte nekem, hogy ezt a takarítókat hozzam fő. A mai napon ez meg is történt, főhoztam őket, kitakarították a csatornát, ami benne volt. És a következő hetekben majd úgy csináljuk, hogyha kapunk zsákokat, akkor itten teljes röndöt fogunk csináltatni. Vannak, amikor ugye mennek guberálni, ide hordják a szemetet, és akkor ugye ez szaporodik. Tehát ez kellene valahogy megszűnt, de én többször járok ide ki, mert én járom ki a határutcát, Sárost, minden utcát körüljárom, és mondom nekik, hogy van kukák, rakják abba, ne dobálják a szemetet, mert a városnak ez rengeteg pénzbe kerül. Itt a Dongéri csatornánál tapasztalható probléma nem egyedi. Úgy tudjuk, hogy a város más térségeiben, körzeteiben is vannak olyan helyek, ahol évek, akár évtizedek óta folyamatosan el kell szállítani a szemetet, több konténernyit. Olyanról is hallottunk, hogy valaki vagy valakik megengedik másoknak, persze bizonyos pénz ellenében, hogy a területükre vagy a házuk környékén letárolják a szemetet.
Egyre gyűlnek a szeméthalmok, míg nem, később a közösség pénzéből kell mindezt elszállítani. Például van 2-3 fő, ez a Polgár utcában, ez már évek óta így folyik. Magyarok azt mondják, volna egy kis szemét, el tudod vinni, ennyi pénzt adok. Akkor ő onnan kihordja. Én tennap ezt személyesen kimentem, és akkor ráhúszítottam a takarítókat. Ha bárki oda viszi a szemetet, a cigá, ott a soron kívül, akkor nekem azonnal lesz jelezés. Kolompár László azt mondja, nagyon sokba kerül a hulladék elszállítatása. Csak tavaly 78 konténernyit kellett összeszedni és a megfelelő kezelőhelyre vinni. Ha mindenki a kukába tenné a szemetet, sokkal több pénz lenne felújításra, vagy bármi más hasznosabb dologra. A különleges egészségügyi szabályokat betartva a múlt hétvégén elrajtolt a labdarúgó kiemelt utánpótlás bajnoksága. Az első hazai forduló keretében a Sziládi RFC U12-es és U13-as együttese a Lua Baja fiataljaival mérkőzött párhuzamosan. A fiatalabbak párharca sajnos később kezdődött, mert a játékvezető kihívta a rendőröket. Sárga mezben a vendéglátó Sziládi RFC szürkében a Lua Baja készülődött az első tavaszi hazai bajnoki mérkőzésre, az egészségügyi korlátozásokat maximálisan figyelembe véve. Jelen helyzetben nyilván figyelünk amennyire csak lehet a távolságtartásra, nem használjuk az öltözőt, kezet fertőtlenítünk, csak kint vagyunk a levegőn, abszolút nem mozgunk olyan területen, amit igyekszünk elkülönni ezeket a közelbi kapcsolatokat, az edzéseket is nyilván próbáljuk minden nagyobb területen végezni, hogy ezek a közvetlen kapcsolatok ne nagyon legyenek, amennyire ez lehetséges persze. Arra próbálunk figyelni, hogy mindig kezet fertőtlenítünk, maszkban vagyunk, ahol kell, a buszon is megpróbálunk betartani mindent, és ha máshova is megyünk, ott is maszkban fertőtlenítünk, és megpróbálunk nem elkapni a vírust. De hogyan látod, hogyan sikerül ezt betartani neked és a játékos társaidnak? Szerintem elég jól betartjuk, néha azért elfeledkezünk, hogy kell a maszkot hordani, meg a kézfertőtlenítés, de szerintem elég jól megoldja a csapat ezt. Remekül játszott a sárga csapat, így a vezetés is hamar megszületett. Ezt követően is fölényben meccselt az RFC, de folyamatosan elkelt az edzői buzdítás. Gyere Zalán, gyere, kicsit labdacentrikusan, légy szíves! Végül viszonylag simán 5-1 arányban nyert az RFC. A másik pályán jóval később kezdődött az U12-esek párharca, a játékvezető ugyanis kihívta a rendőröket az átkapus mérkőzésre. Amikor aztán a foci került főszerepbe, jól játszott a hazai gárda, büntetőhöz is jutott, de sajnos ezt nem sikerült értékesíteni. A finishben aztán a dunapartiak megszerezték a győztes találatot. Sziládi RFC, Lua Baja 0-1. A kezdés csúszott fél órát, sajnálatos közjáték alakult ki. A bíró nem engedte elkezdeni a mérkőzést. Én azt gondolom, mi megtettünk minden olyan előírást, ami a csapat részéről betartható, be is tartottuk. Itt meg kell kérdezni a játékvezető urat, hogy mi volt a probléma a létesítményen. Tehát itt a játéktéren nem volt semmi néző, senki néző. Ezt ő sérelmezte, fél órát csúsztunk, picit kivillendett a gyerekeket szerintem ez a közrejáték. Aztán úgy akklimatizálódtunk a mérkőzés 10. percében már. Egy kiki meccset játszottunk a Baja, Lua Bajával. Gratulálok nekik, 1-0-ra elvesztettük a mérkőzést, de én azt gondolom, hogy helyzetek alapján tényleg egy nagyon kiélezett küzdelem volt. Mindenféleképp egy tanulságos mérkőzés volt. A jövőre nézve egyébként elgondolkodható, én azt gondolom, hogy ilyen formában ezt tényleg lehet-e folytatni, vagy kell-e? Nem tudom, ez egy jó kérdés. Fecskefészek számlálásba kezdett egy halasi egyesület. A Zöld Közösségért Természetbarát Egyesület tagjai a lakosság segítségét szeretnék kérni a városban található fecskefészkek megszámlálására. Azt kérik, hogy a Facebookon küldjék el számukra a darabszámot, a fészkek minőségét is rangsorolják, ha lehet, például használt, elhagyott vagy levert. Ha tudják, jelöljék meg a fajt, ez lehet molnárfecske vagy füstifecske is. Írják meg továbbá a helyszínt, a címet, ha tudnak, akkor esetleg készítsenek egy fotót is. Az aktivisták előre is köszönik a lakossági segítséget. Híradónk végén miek, összefoglaljuk a legfontosabbakat. Migránsok, embercsempészek borot a határában, a polgármester összefogásra kéri a lakosságot.
Kiszedték a vízből a hűtőszekrényt, a tévéket. A határúti szemetes csatorna szakasz miatt intézkedett a cigány nemzetiségi önkormányzat. Jöjjenek, regisztráljanak a védőoltásra. A roma lakosságot is erre kéri Szűcs Csaba alpolgármester. Később kezdődött a mérkőzés. A járványügyi szabályok vélt megsértése miatt rendőrt is hívtak. Kedves nézőink, hamarosan az időjárási előrejelzést hallhatják, láthatják, majd a napi mozaikban a sokszervi szindrómáról lesz szó. Dr. Illés Ágnes gyermekorvos beszél mindenről. Friss hír összefoglalóval legközelebb, holnap este 7 órakor jelentkezünk, számítunk akkor is megtisztelő figyelmükre. Szép estét, viszontlátásra!